1956. október 23-a. Forradalom és szabadságharc. A budapesti diákok békés tüntetésével kezdődött, és fegyveres felkelésé nőtt. Ezekre az eseményekre emlékezik most a 4. C-osztály műsorával. 1956. októberre volt, 65 éve van. Abban az októberben, hosszabb idő óta, rendkívül időjárás volt Magyarországon. Október vége volt, az időjárás, egész időjárás és három csúcsának. De a fagyarulat tudták, hogy jött van. Sárgán, pirultan és fagyarán hullottak el a fákon. És mindent láttak, ami azon az őszön történt. Mit látott ez apa levél? Azt látta, hogy fiatalok vonulnak az utcára. 20 éves fiúk és lányok. Azután a tömeg egyre nőtt. Akkora lett, mint a tenger. Több mint 100 000 boldog, bizakodó ember. Aki magyar, bejön tartva. Térdepésből ugorj talpra. Ez lesz életünk harca, jövők fényes arca. Ez a harc most tényleg végső. Ne habozz, és nem lesz késő. Térdeplésből ugorj talpra, aki magyar, velünk tart ma, ezért vártunk 56-ra! Figyelmet kérek, hallgassanak meg! Bízok benne, hogy a parlament... Barátaim, ide hívtatok azért, hogy mondjak egy pár szót. Ide hívtatok azért, hogy mondjam meg a véleményemet. Én a véleményemet akarom nyilvánítani, de ha nekem erre lehetőséget nem adtok, hiába való minden szó, hallgassatok rám! Azt hiszem, szavaimban még nem csatlakoztatok. Tehát amikor azt mondom, hogy a kormány sem késlekedik, higgyétek el, hogy az úgy is van. Bízok abban, és nektek is bízni kell abban, hogy a parlament alkotmányos úton elhárítja az akadályokat előrehaladásunk útjából. Nem kell soká várni. Nem kell soká várni. Amíg politikai életünk megújulása tényé válik, és napirendre kerülnek azok a demokratikus reformok, amelyeket épülő szocialista hazánk érdekében megkövetelnek az események. Éljen a párt! Éljen a megújulódó népköztársaságunk! Bízunk abban, hogy e téren is, a fegyelem, a rendszerén példát mutatunk kommunistákhoz, magyar hazifiakhoz méltóan. Most pedig kérlek benneteket, hallgassatok szavamra! Rendben és fegyelmezetten vegyünk búcsút egymástól, bízva abban, hogy... Barátaim, hallgassatok szavamra, amellyel benneteket, kedves barátaim, fegyelmezettségre hívlak fel. Nyugodtan bízva a jövőben távozzatok. A legközelebbi viszontlátásig. Barátaim, csendet kérek! Ismételten csendet kérek. Szeretném megkérdezni, van ez a fügykoncert, kinek szól? Bízzunk, barátaim! Töltsön el benneteket az a hit és bizalom a jövőben, amely engem is eltölt. Erre kérlek benneteket, és a hidegvér, a józanság, a nyugalom megőrzésére, amelyre ma mindennél nagyobb szükségünk van. Búcsúzom ezzel tőletek! Menjünk szépen haza! Éljen a magyar ifjúság! Viszontlátásra! Isten áld meg, hogy
Nagyfiúk, s összegyűltek kornék közben, nem volt más kiút. Árvák voltak, úgy, mint te meg én, senkik voltak, úgy, mint te meg én. Rongy az élet, csak azt tudták, s nincsen más kiút, mint összegyűlni kornék közben, s lenni nagyfiúk. Isten szeme rajtuk épp megállt, fegyvert fogtak kezdeni a bárt. Rátámadtak a korvin közre, tankok, fegyverek, csak úgy súgta a szomszéd fiú, más ne hallja meg. Rájuk támadt az egész világ, árvák itt nem kezdhetik a bált. Újabb tankok jöttek, súgta a szomszéd nagy fiú, lőtt árvára, újabb árva. Volt a háború, és a világ sose tudja meg, kik voltak a korvin köziek. Zászlóink nyugosak voltak. Kivágtuk az zászlókból a Szovjetunió címerét. Ez azt jelentette, legyen vége az idegen ország hatalmának Magyarországon. Csak bot és vászon, de nem bot és vászon, hanem zászló. Mindig beszél, mindig lobog, mindig lázas, mindig önkívületben van az utca fölött, föllengő magasan, egész az égben, s hirdet valamit rajongva. Ha már megszokták, s rá se figyelnek, ha alszanak is éjjel és nappal, úgy, hogy egészen lesoványodott, s ám, mint egy vézna, apostoli szólok. A háztető ormán egyedül, birkózva a csönddel és viharral, haszontalanul és egyre fönségesebben lobog, beszél. Lelkem, te is, ne bot és vászon, légy zászló. 56 izzó ősze volt, Magyarország remény és pokor. Gyűjt a tömeg, s a harag nőtt, egy hazug világ szilánkokra tört. Megmozdult a föld. Zúgó szél, újra bonts ki azt a tépet zászló. Tűz és vér, ősök vágya, ami bennünk lángolt. Hungary, Stuli. Hív a remény hullám hosszán, tarts még ki, érted értünk, érted bátran holnán. Európa mélyen hallgatott, most már késő, ezrek vére folyt, beleremeg a föld, félelem ébred, a szabadság lánctalpakon jött. Erősek és bátrak voltunk, olyan sokan egyet akartunk, a zsarnokságot akartuk legyőzni. Nem akartuk, hogy a Szovjetunió egy nálunk nagyobb ország uralkodjék rajtunk. Nem akartuk, hogy börtönbe kerüljenek azok, akik kimondják az igazságot. Hittünk a szabadságban. Azt hiszed, hogy nyílik még a sárga rózsa. Azt hiszed, hogy hallgatunk a hazug szóra. Azt hiszed, hogy mindig mindent megbocsátunk. Azt hiszed, hogy megtagadjuk minden árnyot.
El ne hidd, azt bárki mondja, hogy ez jó is. El ne hidd, hogy minden rendben már kiszédít. El ne hidd, hogy mi megváltoztunk vezétszóra. El ne hidd, hogy nyílik még a sárga rózsa, sárga rózsa. Menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre, oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok. Ahol nem csillog a karácsony, nincs aranydió a fákon, nincs más, csak fagy, diderg és éjség, mondd el nekik úgy, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakából, angyal, vigyél hírt a csodáról. A sok virág, nyílott hegyből réten át, hova tűnt
sok virág. Elhervadt régen, hova tűnt a sok virág. Lányok léptek bokrétát, mondjátok, miért van így, mondjátok, miért van így. Hol vannak a katonák, harcoltak sok éven át? Hol vannak a katonák? Elhúltak régen, hol vannak a katonák? Sírjuk vele száz virág, mondjátok, miért van így? Mondjátok, miért van így? Sok sír kereszt, már a ég is sírni kezd. Hova tűnt sok sír kereszt? Elkorhat régen, hova tűnt sok sír kereszt? Gyerekeket, hogy helyezzék el a koszorút, illetve a virágokat.